Második András. A királyné meggyilkolása. Kevés emberrel bántak el úgy halála után több száz évvel, mint Második Andrással. Katona József bánkbánja óta a legtöbben egy felelőtlen uralkodónak gondolják egykori királyunkat, aki vég nélkül adományozta el birtokait, aki felesége gyilkosságát nem volt képes rendesen megbosszulni, aki kudarcos és értelmetlen hadjáratot vezetett a Szentföldre, és aki csak azért adta ki az aranybullát, mert a nemesség kikényszerítette belőle. Lássuk, milyen király volt valójában Második András. A korabeli Európa legnagyobb uralkodói között számon tartott harmadik Béla és Chatillon Ágnes második fiaként látta meg a napvilágot 1177 táján. 10 éves lehetett, amikor először kilépett a történelem színpadára, mivel apja elfoglalta Halicsot, és őt ültette annak trónjára. 1 év múlva azonban Halics elveszett, és Andrásnak haza kellett menekülnie. Közel sem mondhatjuk azonban, hogy a korai kudarc elvette volna kedvét az uralkodástól. Harmadik Béla utolsó éveiben keresztes hadjárat vezetésére tett fogadalmat, ám ezt a kötelezettségét halálos ágyán kisebbik fiára hagyta. Csak hogy András nem szentföldi sereget állított fel, hanem megkoronázott bátyja Imre ellen vonult. Imre végül átengedte neki Dalmáciát és Horvátországot, majd András további hadi sikereket könyvelhetett el szerb területen, de bátyjával is többször összecsapott, míg nem Imre bebörtönöztette. Végül Imre megkoronáztatta alig 3 esztendős fiát, harmadik Lászlót, halála előtt pedig megeskedte Andrást, hogy kormányzóként segíti unokaöccsét. A megözvegyült Konstancia királyné mégsem érezte magát biztonságban sógora mellett, és kisfiával, valamint a koronával Ausztriába távozott 6. Lipót herceghez. A gyermek László azonban alig, hogy Bécsbe ért, néhány napon belül elhunyt, és András herceg emberei rövidesen ott termettek, hogy Lipóttal tárgyaljanak. Konstancia hazatért Aragóniába, harmadik Lászlót Fehérváron eltemették, a Szent Korona visszatért Magyarföldre, ahol királlyá koronázták vele Andrást 1205. május 29-én. A testvérviszály elmúlt, de Imre hívei itt maradtak, és igen komoly belső ellenzéket jelentettek András számára. Pár évvel később példátlan eset történt. A király épp halicsi hadjáraton volt, amikor egy pilisi vadászat során Gertrúd királynéra rátörtek sátrában, és kíméletlenül meggyilkolták. A király hitvese elleni merénylet kirívó eset a magyar történelemben. Kérdés, hogy mi lehetett a valódi indíték. A királynét megölni nem kell, félnetek, jó lesz, ha mindenki egyetért, én nem, ellenzem. A királynét megölni nem kell, félnetek, jó lesz, ha mindenki egyetért, én nem ellenzem. Olvashatóak így vagy úgy János esztergomi érsek híres kétértelmű sorai, csak hogy ilyen levél valójában nem létezett. A szerelmi bosszú elméletét szintén az utókor alkotta meg, ahogyan Bánkbán sem lehetett a királyné gyilkosa, a merénylet után még hosszú évekig viselte bárói címét. Noha Gertrúd öccse Bertold a király jóvoltából lett egyszerre kalocsai érsek és erdélyi vajda, ettől még nem állja meg a helyét az az állítás, hogy a királynével érkezett idegenek sokaságát vagyonnal és birtokokkal halmozta el András. Az ugyanakkor tény, hogy a kor szokásaitól eltérően nőlétére igen aktív volt a politikában Gertrúd. András külföldi hadjáratai során többször is rábízta az ország irányítását, és sokaknak már ez sem nyerte el tetszését.
A gyilkosságot azonban még így is lehet, hogy valami olyan személyes indulat váltotta ki, ami egyelőre nem ismert. Minden esetre a gyilkost, Töre fia Péter ispánt nyomban karóba húzatta a hazatérő király, és cinkosait is kivégeztette. A meggyilkolt Gertrúd 5 gyermeket hagyott maga után, köztük a ma is világszerte ismert Árpád-házi Szent Erzsébetet, valamint a későbbi 4. Béla királyt. A gyermek Béla közelről nézte végig az édesanyja elleni merényletet, és rövidesen újabb váratlan esemény következett be életében. Az Imre párti előkelők a maguk oldalára állították a mindössze 8 esztendős herceget, és kikényszerítették Andrásból, hogy megkoronáztassa. A király minden bizonnyal Béla fiatal kora miatt volt erre hajlandó, pedig egyáltalán nem lehetett ínyére, hogy ezzel megerősítik pozícióikat bátyja hívei.